Üdvözöllek a Szentírás felfedése csatornán. Még jóval azelőtt, hogy a nagy özönvíz elborította volna a földet és isteni ítélet sújtotta volna az emberiséget, élt egy különleges ember, akit Isten félretett egy rendkívüli küldetésre. Ez az ember, Énók, Jared leszármazottja, kézműves tudásával és bölcsességével tiszteletet érdemelt ki. Igaz és odaadó élete felkeltette az Úr figyelmét, és ezért megkapott egy kiváltságot, amelyet kevesen, talán egyetlen halandó sem kapott meg. Énókot bevitték a mennyország legrejtettebb titkaiba, a mennyei birodalmakba, ahol maga a Teremtő lakozik. Örök valóságok szemtanúja lett, ahol minden tökéletes rendben és harmóniában marad a mindenható parancsára. Látomásai voltak birodalmakról, ahol a fény lényei, Isten hírnökei intenzívebb ragyogással tündököltek, mint a nap. Látta a megközelíthetetlen trónt, amelyet olyan fény vett körül, amelyet emberi nyelv leírni nem tud. És hallotta a kerubok mennyei énekeit, a dicséret visszhangjait, amelyek örökké visszhangoznak a mennyekben. Ezek az isteni kinyilatkoztatások, amelyeket korábban soha nem adtak embernek, Énók mennyei utazásának kezdetét jelentették. Ő volt az első, aki beszámolt a mennyország 10 szintjéről, egy igazság, amelyet az Énók második könyveként ismert műlapjain őriztek meg. 165 évesen Énók Metúzeleh apja lett. További 200 évig élt, összesen 365 éves koráig. Egy új hónap első napján valami rendkívüli történt. Énók egyedül volt, lefeküdt, amikor mély és megmagyarázhatatlan szomorúság kerítette hatalmába lelkét. Még álmában is, anélkül, hogy megértette volna, mi fog történni, könnyek folytak le csukott szemeiből. Majd 2 természetfeletti lény jelent meg előtte. Nem hasonlítottak semmihez, amit Énók valaha látott, magasak és fenségesek voltak, arcuk ragyogott, mint a nap, szemük tűzként égett, és szájukból lángok törtek elő. Ruháik a legmélyebb bíbor színben ragyogtak. Szárnyaik aranyként csillogtak, és kezük tiszta volt, mint a hó. Az ágya mellé álltak, és nevén szólították. Énók felébredt, és meglátva őket, köszöntötte őket, de mély félelem kerítette hatalmába, és arca csodálkozásba fordult. Észlelve félelmét, a lény szilárd, mégis nyugodt hangon így szólt hozzá. Ne félj, Énók! Az örök Istentől küldtek minket. Ma velünk együtt felemelkedsz a mennyekbe. De előbb utasítsd gyermekeidet és háztartásodat, hogy mit tegyenek távolléted alatt. Senki se keressen téged, amíg az Úr vissza nem hoz. Kérdezés nélkül Énók úgy tett, ahogy parancsolták. Elhagyta otthonát és elment a kijelölt helyre. Ott összegyűjtötte fiait, Metúzelát, Rahímet és Gadot, és megosztotta velük a mennyei hírnökök szavait. Figyeljetek jól, fiaim, mondta Énók. Nem tudom, hová megyek, semmi vár rám. De azt mondom nektek, ne forduljatok el a legmagasabb Istentől hiába való dolgok vagy hamis hatalmak kedvéért, amelyek nem teremtették a mennyet vagy a földet. Mindezek és azok, akik követik őket, pusztulásra vannak ítélve. Bárcsak az Úr adna nektek bátorságot és bölcsességet, hogy tisztelettel éljetek iránta. És így fejezte be, senki se jöjjön keresni engem, csak akkor térek vissza, amikor az Úr megengedi. Azonnal e szavak után az angyalok felemelték Énókot. Ragyogó szárnyaikkal felemelték a földről a magasságokba, elvitték a mennyország első szintjére, ahol a felhőkre helyezték, ami az isteni birodalmakba való felemelkedésének kezdete volt. Ahogy felemelte a szemét, még magasabbra látott, mint amit emberi szem elérhet. Az első mennyországként ismert helyen egy hatalmas mennyei óceánt láttam, amely messze nagyobb volt, mint a föld összes tengere együttvéve. Ott a csillagokért felelős vének és kozmikus vezetők elé kerültem. 200 angyalt láttam, akik a mennyei testek koordinálásáért és mozgásuk irányításáért felelősek az égen. Fenséges szárnyakkal ezek az angyalok ugyanazokon az utakon járták a mennyet, amelyeket a mennyei utazók használtak. Amikor lefelé nézett, Énók látta a hatalmas hóraktárakat, amelyeket erős és impozáns angyalok őriztek. Tanúja volt a felhők születésének és a ciklusuk teljesítése utáni rendeltetési helyüknek. Megmutatták neki a harmatnak fenntartott helyet is. Megjelenése olajfákhoz hasonlított, fényes és élettel teli, tükrözve az összes virág szépségét. Ezeket a kamrákat angyalok őrizték, akik isteni akarat szerint szabályozták nyitásukat és zárásukat. Ezután Énókot a második mennyországba vitték. Ott a sötétség mélyebb volt, mint bármely árnyék, amit valaha is láttak a földön.
Ebben a homályban lebegtek bebörtönzött lények, akik örök ítéletre vártak. Formájuk félelmetesebb volt, mint maga a sötétség, és szüntelen kiáltásaik betöltötték a levegőt. Érdeklődve Énók megkérdezte a vele utazó angyalokat, miért sírnak ezek a lelkek szüntelenül. Így válaszoltak. Ezek voltak azok, akik elfordultak Istentől, választva, hogy követik saját vágyaikat, és fellázadnak vezetőjükkel együtt, aki most az 5. mennyországban van megkötve. Mély szomorúsággal Énók nézte, ahogy a bebörtönzött lények köszöntötték őt és könyörögtek. A legmagasabb szolgája, kérlek, járj közben értünk. De Énók alázatosan válaszolt. Én csak halandó ember vagyok. Hogyan imádkozhatnék angyalokért? Nem is tudom, mi vár rám, sem ki fog imádkozni értem. Ez a találkozó után vezetői a 3. mennyországba vezették. Ott Énókot egy káprázatos földre helyezték, tele csodákkal, amelyeket semmilyen ember nem ismert. A fák bőségesen nőttek, gyümölcsökkel megrakva, amelyek gazdag, édes aromát árasztottak. Az ottani ételek örömmel és illattal teltek meg. A paradicsom közepén állt az élet fája, az a hely, ahol az Úr pihen, amikor meglátogatja a mennyei kertet. Ez a fa leírhatatlanul szép volt. Illata elsöprő volt, és színei arany, bíbor és tűz színekben ragyogtak. Mindenféle gyümölcsöt termett, és gyökerei szilárdan beágyazódtak egy kertbe a földi és az isteni birodalom határán. Ez a paradicsom a romlottság világa és az örökkévaló világa közé volt helyezve. E szent helyről 2 forrás fakadt. Az egyik mézet és tejet öntött, a másik olajat és bort. Ezek a források 4 nagy folyóra oszlottak, amelyek gyengéden folytak az édenkertben, mielőtt szétterjedtek volna a világon, befejezve az elemek természetes ciklusát. Egy fa sem volt ott terméketlen. Minden zugban áldások áradtak. 300 ragyogó angyal őrizte a kertet, és hangjuk örökké visszhangzott, gyönyörű himnuszokat énekelve az Úr tiszteletére. Elragadtatva Énók így kiáltott fel. Ez a hely valóban csodálatos. A vele lévő mennyei lények így válaszoltak. Énók, ez a kert azok számára készült, akik a legnagyobb próbák közepette is hűségesek maradnak. Ők azok, akik elfordulnak a gonosztól, igazságosan ítélnek, ételt osztanak az éhezőkkel, ruházzák a mezteleneket, erősítik a gyengéket és gondoskodnak az árvákról. Igazságosan élnek Isten előtt, és őszintén és kizárólagosan imádják őt. Azonban volt egy sötét oldal is. Egy fekete tűz állandóan égett, egy lángfolyóból emelkedett fel. Az egész területet perzselő hőség és átható hideg, elviselhetetlen szomjúság és irányíthatatlan reszketés fogta el. Kegyetlen láncok kötötték meg az elítélteket, és az őrző angyalok félelmetesek, irgalmatlanok voltak, és gyötrelmi eszközökkel voltak felfegyverkezve. Ott a szenvedés véget nem érő volt, és a kiáltások örökkévalónak tűntek. E félelmetes látomás láttán kétségbe esetten kiáltottam fel. Ez a hely szörnyű. A velem utazó mennyei lények ünnepélyesen válaszoltak. Ez a sors, amelyet azoknak készítettek, akik elutasítják a Teremtőt. Ők azok, akik átadták magukat a bűnnek, megrontották a természetet, és gonosz tetteket követtek el gyermekek ártatlansága ellen. Ők azok, akik varázslással foglalkoznak, fekete mágiát űznek, és büszkék gonosz tetteikre. Itt laknak a hazugok, tolvajok, a gyűlöletet és irítséget terjesztők, és a megbánás nélkül vértontók. Átkozzák embertársaikat, könnyű haszonért kihasználják a szegényeket, és figyelmen kívül hagyják az éhezőket, hagyva, hogy a meztelen és tehetetlen egyedül szenvedjenek. Ezek az emberek soha nem ismerték meg teremtőjüket. Élettelen bálványokat imádtak, szobrokat, amelyek sem lélegezni, sem hallani, sem látni nem tudtak. Emberkéz alkotta isteneket tiszteltek, és most örök ítélettel néznek szembe. Ez a sötét hely a végső jutalmuk. E kinyilatkoztatás után a férfiak még magasabbra vezettek a 4. mennyországba. Ott elcsodálkoztam a nap és a hold ragyogó útjain, amelyek precízen és lenyűgöző ragyogással mozogtak. Összehasonlítottam a fényeiket, és észrevettem, hogy a nap sokkal fényesebben süt, mint a hold. A nap elképesztő sebességgel utazott, mint egy szüntelen szél, amely soha nem áll meg. Éjjel-nappal. 4 főcsillag kísérte, mindegyiket 1000 kisebb csillag vette körül. 4 oldalról kísérte mennyei útját. Összesen 8000 csillag követte napi útját.
15 angyal légiója állandóan szolgálta. Éjszaka 1006 szárnyú lény jelent meg, angyalok vezetésével, megtisztítva az utat a nap előtt, hogy ragyogó fényével áthatoljon a sötétségen. Különleges lények gyújtották meg, életben tartva lángját. Megfigyeltem rendkívüli lényeket is, amelyek a naphoz kapcsolódtak, úgynevezett főnixeket és sakidríket. Ezek a lények oroszlánszerű lábakkal, krokodilfejjel és farokkal rendelkeztek. Testük szivárványként ragyogott, hatalmas méretűek, mindegyik 900 egység volt. Mindegyiknek 12 szárnya volt, mint az angyaloknak. A nap közelében maradtak, Isten parancsára hordozva annak hőjét és nedvességét. Láttam a napfelkeltét a keleti égen. Utazását a szezonok, hónapok és az év ciklusainak ritmusa szerint kezdte, precízen jelölve a nappal és éjszaka óráit. 6 kapun keresztül emelkedett fel a nap, mindegyik pontosan 61 és 1/4 stádia széles volt. Ezek voltak a kapuk, amelyeken a nap hónapról hónapra áthaladt, tökéletes pontossággal mérve. A nap e kapukon keresztül utazott egyensúlyban, visszatérve ugyanazokon az utakon, ahogy a szezonok haladtak. Az év 4 ciklusán áttartó útja befejezése után az időmintázat teljesült. Egy év teljes ciklusa lezárult. Majd a férfiak nyugatra vezettek, ahol 6 további kapu volt, amelyek a keletiek tükörképei voltak. Ezek voltak a naplemente kijáratai, amelyek ugyanazokhoz a 365 és 1/4 napos szoláris ciklushoz igazodtak. A nap e nyugati kapukon keresztül haladt, és eltűnése után csak fényének nyomát hagyta az égen. Sugárzó koronája azonban az Úr előtt maradt, miközben 400 angyal őrizte ezt a mennyei ragyogást. Ez alatt a nap egy föld alatti úton ereszkedett le, a föld alatt rejtőzve, ahol 7 nagy órát pihent az éjszaka folyamán. Utazásának fele ezen az alsó síkon történt, de a 8. órában ismét kelet felé közeledett, visszahozva fényét és melegét. Amikor felbukkant, intenzitása erősebb volt, mint maga a tűz. Abban a pillanatban a főnixek és a sakadri, azok a csodálatos naplények énekelni kezdtek. Az ég minden madara szárnyait csapkodta a fényhordozó ünneplésére. És az Úr parancsára a lények így énekeltek. Eljött a fényhordozó, ragyog az egész földön. A reggel Istene feltárul a nap sugarain keresztül, és a nap ismét felkel, hogy megvilágítsa a világot. Együtt a sugarak és az isteni fény ragyogott az egész teremtésen. A férfiak ezután feltárták előttem, hogyan mérték a nap mozgását, és hogyan haladt át ezeken a szent kapukon, amelyek az év minden óráját jelölték. Emiatt a nap az egyik legerősebb teremtménynek számít, amelynek teljes ciklusa 28 év, mielőtt újra elkezdené a pályáját. A férfiak ezután egy másik mennyei rejtélyt tártak fel. Előttem 12 nagy kapu állt, amelyek nyugatról keletre kötöttek össze, amelyeken a hold kijelölt időkben utazik. A hold a nap útjánál lévő első nyugati kapuba lép, és pontosan 31 napig maradott. A második kapun is 31 napig halad át, majd a harmadik és negyedik 30 napig. Az 5. és 6. ismét 31 napig, a 7. kapuban ismét 30 napig marad, majd a 8. 31, a 9. 31, a 10. 30, ahogy belép a keleti kapukon, úgy tér vissza a nyugatiakon is a hold, befejezve ciklusát. Ez az út követi a napév 365 és 1/4 napját. A holdév azonban csak 354 napot tartalmaz, így 12 nap különbség marad. A napokat holdévszakoknak nevezik. Ezeket a különbségeket 532 éves ciklusokban egyenlítik ki. Minden egyes első 3 évben egy negyednapot bocsátanak ki, és a negyedikben adják hozzá a teljes idő kiegyenlítéséhez. Az első 3 évben az extra időt nem számolják, hogy elkerüljék az egyensúlyhiányt. Ellenkező esetben 2 hónap növekedne, és 2 zsugorodna. Amikor a nap befejezi útját a nyugati kapukon keresztül, visszatér keletre, újra megkezdve útját a fény felé, egy folyamatos ciklus, amely minden nap felkeltével és naplementével megújul. Gyorsabban mozog, mint bármely szél, szellem, természeti erő vagy repülő angyal. Ebben a ciklusban résztvevő minden angyalnak 6 szárnya van, és egy 19 évente ismétlődő mintát követ, amelyet 7 szent ciklusra osztanak. A köztes mennyországban mennyei harcosokat láttam, akik dobokkal és húros hangszerekkel dicsőítették az Urat. Hangjuk soha nem szűnt meg. A hangzás, amit produkáltak, olyan édes és változatos volt, hogy egyetlen emberi nyelv sem tudta leírni őket. Melódiáik megnyugtatták az elmét, és nyugodt örömmel töltöttek el, ahogy tisztelettel hallgattam.
Hamarosan a férfiak az 5. mennyországba vezettek. Ott számtalan hatalmas lényt találtam, akiket Gregoriának hívtak. Emberi megjelenésük volt, de óriási termetük volt, nagyobb, mint bármely valaha látott óriás. Arcukat fáradtság jellemezte, és kifejezésük mély szomorúsággal volt tele. Nem jött ki szó a szájukból. Nem volt ott imádat. Kíváncsian megkérdeztem a velem lévő férfiakat. Miért tűnnek olyan csendesnek és levertnek? Miért nincs itt dicséret? És ők így válaszoltak. Ezek a Grigori, akik vezetőjükkel, Szaturnilusszal együtt elfordultak a fényurától. Mások, mint ők, a 2. mennyország mély sötétségébe vettettek. 3 elhagyták Isten trónját, és leereszkedtek egy helyre, amit Urbannak hívnak. Ott megszegték szent fogadalmaikat a Hilmen lejtőin. Látták az emberek leányainak szépségét, feleségül vették őket, és cselekedeteikkel megfertőzték a földet. Ezek a bukott angyalok istentelenül éltek, erőszakos óriásokat szültek, és káoszt terjesztettek. Ezen vétségekért Isten szigorúan megítélte őket. Most testvéreik bukásáért szenvednek, és az Úr napján várják a végső ítéletet. Feléjük fordultam, és azt mondtam, láttam a testvéreidet, és tanúja voltam választásaik következményeinek. Imádkoztam értük, de Isten arra ítélte őket, hogy e világ végéig a földön maradjanak. Aztán megkérdeztem, miért maradtok itt csendben, ahelyett, hogy visszatérnétek az Úr szolgálatába? Miért nem hajoltok meg előtte, mielőtt haragja teljes lenne? Figyelmesen hallgatták szavaimat, és üzenetet küldtek a mennyország mind a 4 részébe. Hirtelen, amíg még a 2 férfival voltam, 4 trombitaszó harsant fel egyszerre, hatalmas erővel. A Gregori felállt, és egy hangon énekeltek, mély, szomorú és megindító hangon, amely Isten trónja elé emelkedett a mennyekbe. Ezt követően a férfiak a 6. mennyországba vittek. Ott ragyogó angyalok 7 csoportját láttam, amelyek maguk a napfényével ragyogtak. Arcuk fényesebb volt, mint bármely ismert fény, és mindegyiküknek azonos megjelenése, ruházata és viselkedése volt. Ezeknek az angyaloknak nemes feladatuk volt. Ők voltak felelősek az isteni rend fenntartásáért. Figyelték a csillagok ciklusait, a hold mozgását, a nap útját és az egész kozmosz egyensúlyát. Amikor igazságtalanságot vagy eltérést tapasztaltak, parancsokat adtak és útmutatást nyújtottak. Hangjuk himnuszokhoz hasonlított, gyönyörű és erőteljes volt. Dicsőítő énekekkel ezek a magasabb arkangyalok kormányozták és felügyelték az egész életet a mennyekben és a földön. Voltak angyalok is, akiket a teremtés rendjében specifikus szerepekkel bíztak meg. Néhányan a szezonokat és az éveket felügyelték. Mások folyókat és tengereket felügyeltek. Néhányan a föld gyümölcseiről gondoskodtak, míg mások minden fűszálat megfigyeltek, biztosítva az élelmet minden élő lény számára. Bizonyos angyaloknak szent feladata volt az emberi lelkek feljegyzése, minden egyes élet minden cselekedetét, szavát és gondolatát feljegyezve Isten előtt. Köztük volt 6 főnix, 6 kerub és 6 szárnyas lény, akik tökéletes harmóniában, szüntelenül énekeltek. Hangjuk annyira félelmetes volt, hogy egyetlen emberi leírás sem tudta megragadni őket. Örömmel ünnepeltek a legmagasabb trónja előtt, mintha az idő nem is létezne. Aztán a 2 férfi még magasabbra, a 7. mennyországba vezetett. Ott elsöprő fény vett körül, és lángoló arkangyalok hatalmas seregeit láttam, láthatatlan erők, hatalmak, hatóságok, kerubok, szeráfok és trónok mellett, ragyogó lények, tele szemekkel és fénnyel. 9 különböző rend volt ebben a mennyei dicsőség hierarchiájában. Elragadtatva remegni kezdtem, de a férfiak megnyugtattak. Légy erős, Énok, ne félj! Aztán távolról megmutatták nekem az Urat, aki egy hatalmas trónon ül, mindenek felett felmagasztalva. Tisztelettel kérdeztem. Mi van ezen túl? Mi létezik a 10. mennyországban? És ők így válaszoltak. Ott lakik maga Isten. Héberül ezt a mennyországot Aravotnak hívják. Abban a szent helyen minden mennyei lény összegyűlik, 10 lépcsőn állva, szintjük és funkciójuk szerint rendezve. Meghajolnak az Úr előtt, majd visszatérnek helyükre, lágyan énekelve örök dicséretet a végtelen fénynek. A trón körül kerubok és szeráfok voltak, 6 szárnyú és sokszemű lények, akik soha nem távoznak az isteni jelenlétből. Isten előtt maradnak, odaadóan végrehajtják akaratát, miközben azt zengik. Szent, szent, szent a seregek Ura. Menny és föld tele van dicsőségével.
Ahogy mindezt szemléltem, a két férfi azt mondta nekem: Énok, arra utasítottak minket, hogy csak idáig vezessünk. Aztán eltávoztak, magamra hagyva a 7. mennyország szélén. Megrettenve és ámulattól eltelve a földre estem, és azt suttogtam: mi történik velem? Ekkor küldte az Úr egy csodálatos lényt, Gábriel arkangyalt. Megjelent előttem, és azt mondta: légy erős, Énok, ne félj, gyere velem! Az a rendeltetésed, hogy örökké az Úr előtt állj. De én félelemtől megragadva magamban gondolkodtam: Uram, lelkemet majdnem elhagyta a tiszta félelemtől. Bíztam azokban a férfiakban, akik idehoztak. Hittem, hogy elvezetnek hozzád. Aztán Gábriel felemelt, mint egy levél, amit a szél sodor, és az Úr színe elé vitt. Ahogy felfelé néztem, láttam a 8. mennyországot, amit héberül Muszulotnak hívnak, ahol a száraz és esős évszakok közötti átmeneteket szabályozzák, és ahol a 12 égi csillagkép a 7. mennyország felett lakik. Aztán a 9. mennyországba vittek, amelyet Kokavimnak ismernek. Ott vannak a 12 zódiákus jegy otthonai, amelyek a firmamentumban vannak rögzítve. Végül elértem a teremtés legmagasabb pontját, a 10. mennyországot, Aravotot. Felemeltem a szemem, és láttam az Úr arcát. Olyan volt, mint a tűzből kivett égő vas, ragyogó, szikrázó és intenzíven lobogó. Jelenlétének látomása leírhatatlan volt. Ki vagyok én, hogy megpróbáljam leírni a leírhatatlant? Az Úr dicsősége olyan nagy, hogy egyetlen nyelv sem tudja kifejezni, egyetlen gondolat sem tudja megérteni. Nem tudom megszámolni az utasításokat, amelyek ajkáról származnak, sem megszámolni a számtalan hangot, amelyek jelenlétéből visszhangoznak. Trónja hatalmas, nem emberi kéz alkotta, és kerubok és szeráfok légiói veszik körül, akik szüntelenül énekelnek. Szépsége örök és dicsősége meghaladja a képzeletet. E fenségtől elragadtatva arccal a földre estem. Aztán az Úr megszólalt hozzám, mondván: légy erős, Énok, ne félj! Kelj fel és állj elém örökre! Abban a pillanatban Mihály arkangyal jött hozzám, felemelt, és az Úr jelenléte elé vitt, hogy ott maradjak. Aztán a legfőbb a mennyei szolgáihoz fordult, és próbára téve azt mondta: Énok, örökre álljon előttem! A trón körül lévő dicsőséges lények tisztelettel meghajoltak, és így válaszoltak: úgy legyen, az Úr szava szerint. Aztán az Úr parancsolta Mihálynak: vedd le Énokról földi ruháit, kenj meg illatos olajommal, és öltöztest fel dicsőségem ruháiba. Mihály engedelmeskedett. Megkent a mennyei olajjal, fényesebb minden fénynél, gyengéd, mint a harmat, édes és megnyugtató illattal. Amikor magamra néztem, testem úgy ragyogott, mint a dicsőségesek, olyan lettem, mint a mennyei lények. Aztán az Úr előhívta egyik legbölcsebb arkangyalát, Pravilt, akinek bölcsessége mindenki mást felülmúl, és aki feljegyzi az Úr minden művét. A legfőbb azt mondta neki: hozd el a könyveket raktáraimból, és egy gyors írótollat. Add Énoknak a legfinomabb és legfeltáróbb tekercseket. Prál hozzám jött, és elkezdett tanítani mindent. Elmagyarázta a mennyeket, a földet és a tengereket, az elemeket és mozgásukat, a mennydörgés mintázatait, a nap és a hold útjait, a szezonokat, a napokat és az órákat. Feltárta a szelek eredetét, az angyalok számát, és hogyan állnak össze dalaik. Tanította az emberi életről, a dalok nyelveiről, az isteni törvényekről, a tanításokról és minden igaz dicséretről, ami ismeretes. Minden, amit most megosztok, tőle kaptam. Végül azt mondta: ülj le és írj. Jegyezz fel minden lelket, aki valaha is megszületik, és azokat a helyeket, amelyeket mindegyikük számára készítettek örökre. Minden szellem a világ alapítása előtt meg lett tervezve, és minden lélek 30 napra és 30 éjszakára párosul egy másikkal. Így hát engedelmeskedve a legfőbb parancsának, leültem, és a legnagyobb gondossággal feljegyeztem mindent, amit nekem feltártak. Végül 366 könyvet fejeztem be, hűségesen feljegyezve a rám bízott látomásokat és titkokat. Aztán az Úr ismét megszólított. Erőteljes és gyengéd hangon azt mondta: Énok, gyere, ülj a bal kezemhez Gábriel mellé. Tisztelettel térdre borultam, és ő így folytatta: Énok, szerelmem, mindent, amit láttál, mindent, ami megteremtődött, mindent, ami létezik, és mindent, ami még jönni fog, most feltártam neked. Mielőtt az idő elkezdődött volna, mielőtt bármi is létezett volna, minden dolgot a semmiből teremtettem. A láthatatlant láthatóvá tettem.
A szellemit fizikai formát öltöttem a fizikai világban. Figyelj jól, Énok! A szavakat, amelyeket hallottál, soha nem osztottam meg egyik angyalommal sem. Soha nem fedtem fel nekik a létezés eredetét, sem végtelen királyságom nagyságát. Nem értik, hogyan hívták életre az egész teremtést. De neked feltártam. Mielőtt bármi is láthatóvá vált volna, már a láthatatlanban jártam, az égnek nevezett hely egyik végétől a másikig. Ahogy a nap a firmamentumon keltről nyugatra mozog, én megállás nélkül, szünet nélkül szeltem át az űrt, lefektetve a teremtés alapjait, formálva azt, amit egy napon látni fognak. És így ért véget Énok rendkívüli utazása a 10 mennyországon keresztül. Birodalmakon haladt át leírhatatlan fényben, átszelte a bukott angyalok börtöneit, a csillagok raktáraiban állt, és az élő Isten trónja előtt jelent meg. Látta a lázadók sorsát, és a hűségeseknek ígért örök jutalmat. És minden látomás mögött egy isteni igazság visszhangzott szent tisztasággal. Isten uralkodik mindenek felett, mind a mennyben, mind a földön. Énokot nem csak igazságossága miatt választották, hanem azért, hogy feljegyezze mindazt, amit látott. Időtlen tanúságtétel, élő üzenet minden eljövendő nemzedék számára. Ez egy figyelmeztetés, remény és örök cél üzenete. Most egy kérdés maradt. Mit fogsz tenni ezzel a kinyilatkoztatással? Figyelmen kívül hagyod, amit feltártak, vagy igazságot, bűnbánatot és hitet keresel? A végtelen királyság felé fogsz járni, vagy úgy fogsz élni, mintha semmi sem hangzott volna el? Énok könyve nem csupán látomások krónikája. Ez egy hívás. Feltárja Isten fenségét, az ítélet súlyosságát és az isteni terv dicsőséges szépségét. Bárcsak mindannyian a hűséget választanánk, hogy egy napon mi is dicsőségbe öltözve állhassunk előtte, akár csak Énok. Köszönjük, hogy csatlakoztál hozzánk ezen a rendkívüli utazáson, Énok 10 egein keresztül. Ha ez a videó bármilyen módon megérintett, kedveld, oszd meg, és iratkozz fel további tartalmakért a Biblia rejtett misztériumairól és égi kinyilatkoztatásairól. Kommentelj lent! Én a királyságot keresem, ha te is szeretnél szilárdan megmaradni a világosság útján. Isten áldjon téged, és hamarosan találkozunk.